Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Itt vagyunk a Maconkai víztárazón, melynek az egyik legfőbb oka, hogy a 2012-es évben ezen a tárazon két rekorderedményt is sikerült elérnünk. Az egyik az OB harmadik fordulóján, ahol 48 óra alatt több mint 500 kg halat sikerült zsákmányolnunk, amely az eddigi versenyezés történetében ezen a tavon még senkinek sem sikerült. Másik ilyen nagyon szép eredményünk, hogy az őszi Maconkai Európa kupán a 10 fölötti pontyok darabszámában állítottunk fel rekordot. Ez azt jelenti, hogy az eddigi rekord a versenykörülmények között 22 darab volt, mi nekünk 24 darab nagy testű, azaz 10 kg fölötti pontyot sikerült zsákmányolnunk, amivel szintén rekordot állítottunk fel. Nem véletlenül vannak ezek a csalik a kezemben, hiszen az előzőekben felsorolt eredmények szinte kizárólag ezeknek köszönhetőek. Ugye láthatjátok, hogy van egy Flumino box, amelyen egy F-kód felirat van, amelyet rövidesen be fogok nektek mutatni. A másik termék pedig a Premium széria C2-es nevezetű csalia, amely a Competition 2-es, azaz a verseny széria 2-es számot kapta. Mint láthatjátok, itt vagyok a vízparton, és ha mögém néztek, még senki nem látogatott ki a tóra, hiszen az autóban is a hőmérsékletmérő -2 fokot mutatott, és szerintem a víz nem lehet több, mint 5-5,5 fok. De én ennek ellenére itt vagyok, és szeretném nektek bemutatni ezeket az új termékeket, amelyek ugye versenykörülmények között már igen jól bizonyítottak, és ha felcsigáztam az érdeklődéseteket, akkor tartsatok velem, és amíg kipakolunk, addig nézzetek meg néhány képkockát abból a filmből, amelyet a versenyen vettünk fel. Mint láthatjátok, a botok be vannak élesítve. Jobb oldali botomon C2-es oldódó bojlit helyeztem fel a hajszálelőkére, amit dobócsővel etettem meg, körülbelül 2 marékkal, amit pontosan ugye a végszerelék környékére egy pontba helyeztem, hiszen nagyon hideg a víz, nagyon hideg az idő, ilyenkor nagyon lassan mozognak, le vannak lassulva a halak a mozgásban, ezért koncentráltan kell etetni. A baloldali botomra pedig a Flumino termékcsalád legújabb tagját, az F-kódos etetőanyagot etettem, és ugye a hajszálelőkére a dobozban található Flumino pop-upot, az F-kódos pop-upot fűztem fel. Az etetést ebben az esetben az óriás csózi segítségével végeztem el, de ne rohanjunk ennyire előre, nézzük meg, hogy mit is tartalmaz ez az új termékcsalád, ugye az F-kódos Flumino box. Amit a kezemben tartok, az egy főzött változatú All-in Flumino box, és mint láthatjátok, abban különbözik az elődjétől, hogy itt ebben a kockában itt van az F-kód felirat, ami a fish meal, azaz a hallisztes alapú etetőanyagra asszociál.
Még egy érdekesség, ugye az F-kód fölött találtok egy QR kódot, amire ugye az okostelefonnal használva a QR kód alkalmazást egy weboldalra fogtok eljutni, ugye, ami az SBS weboldala, és itt mindig folyamatos információkat fogunk közölni erről a termékről. Ugye, mint említettem, egy főzött változatú All-in Flumino box van a kezemben. Ez a főzött változat, ez azt jelenti, ugye, hogy a benne található pop-upok, azok főzöttek, tehát nem fognak oldódni a vízben. A másik változata, ugye az oldódó változat, ez ebből a Soluből feliratból derül ki, tehát amelyiken meglátjátok a dobozon a Soluből feliratot, abban biztosak lehettek, hogy a benne található pop-up csalik, azok oldódni fognak a vízben. Mindkét típusból, legyen szó oldódó vagy főzött változatról, kétféle ízesítés található meg a repertoárban. Egy undercover, ami egy erősen halas jellegű ízesítés, és egy liver, ami ugye köztudottan, akik ismerik az angol kifejezéseket, egy májas jelleget jelent. Tapasztalataim szerint kimondottan a meleg vízben működik rendkívüli módon, addig az undercover egy teljes szezont betöltő ízvonal. Jelen pillanatban tekintettel a hideg időre az oldódó változatot választottam belőle, és ebből is az undercover ízesítést. Hoppá, közben úgy néz ki, hogy talán kapás, egy pillanat, mindjárt folytatjuk. Ebben a hideg időben és szürkeségben ez a kis koi színesíti be már is a napunkat. Bízunk benne, hogy jönnek még nagyobbak is. Mi is indokolt ennek az F-kódos termékcsaládnak a létrejöttét? Hagy utaljak itt vissza egy kicsit a hagyományos Flumino boxra, aminek nagyon sok szép eredményt köszönhetünk, köztük a világrekordfogási eredményünket is, amelyet moron sikerült megfognunk. Viszont vannak olyan vízek, ahol kizárólag csak halliszes alapú etetőanyag keverékekkel lehetett labdába rúgni. Így egyértelműen az ott volt a feladat, egy nagyon jó hallisztes etetőkeveréket kell kifejlesztenünk, amelynek köszönhetően mindkét irányvonalat le tudjuk fedni. Hogy ez sikerült, mi sem bizonyítja jobban, mint a bevezetőben elmondott rekordfogások, melyeknek az egyikét a mögöttem látható gát melletti helyszínen sikerült elérnünk, ahonnan még senkinek sem sikerült dobogós eredményt sem elérnie. Bandinak kapása volt, és ugye rögtön az az első momentum, hogy aki közelebb van, az azonnal felkapja a dobócsövet, és 3-4 marék bolit azonnal az etetésre dob. Mert azt vettük észre, hogy ha csak 2-3 szem bolit dobunk az etetésre, akkor sokkal többet kell várni, míg hogyha 3-4 marék is bolit is bejutatunk, akkor rövidebb idő alatt tudunk kapást kicsikarni. Most Gyurka volt közelebb a dobócsőhöz, úgyhogy ő véletlen nemes feladat. Én kicsit távolabb állok, kevesebbet kell dobócsöveznem.
Biztosan kimerem nektek jelenteni, hogy legyen szó bármelyik irányvonalról, a hagyományos Flumino, vagy pedig az erősen halas F-kódos változatról, hogy bármilyen vízen, bármilyen időszakban a kettő közül valamelyiknek működnie kell. Ez alól egyetlen kivétel létezik, amikor a melegfronti hatásnak köszönhetően rövid időre a halak víz közé húzódnak, és nem hajlandóak a fenékről táplálkozni. Ilyenkor nincs mit tenni, víz közt kell őket meghorgászni, erre nyújt alternatívát a Flumino Box Z-kódos változata, amelyről már egy másik filmben kaphatatok információt. De térjünk vissza most az F-kódos változathoz, ideje kinyitni és megnézni, mit tartalmaz a doboz. Ebben az oldódó változatban rögtön az első szembetűn, amit a tetején találunk a csomagnak, kétféle oldódó pop-up, mindkettő 16 mm-es átmérőben található a dobozban, az egyik egy narancsárga színű, cranberry ízesítésű, azaz áfonya, a másik pedig egy sötétbarna, majdnem hogy fekete színű, black squid, azaz fekete tintahal ízesítésű csali. Viszont még mielőtt tovább lépnénk, hadd mondjak néhány szót erről a sötét színű, majdnem hogy fekete boiliról. Ez így első hallás vagy első látásra úgy gondolom, hogy mindenkit egy picit meghökkent, de ennek az a különlegessége, hogy az etetőanyag is szintén sötét, amelyhez egy sötét színű boilit helyezünk. Bizonyos esetekben rendkívüli előnyt nyújt az a halaknál, hogyha beleolvad a környezetbe, és ez tökéletesen beleolvad az etetésben az etetőanyagba. Ennek tiszta vízű tavakban nő meg igazán a jelentősége. Tehát ennek az a... Megvan. Egy újabb koi. Érdekes, hogy ebben a hideg vízben a koi pontjuk az aktívak, de bízom benne, hogy azért jönnek majd a nagyobb társai is. A doboz tartalmaz 1 kg etetőanyagot, amint mint említettem, ugye erőteljesen hallisztes jellegű, ami a különlegessége, a legjobb minőségű halliszteket tartalmazza megfelelő keverékben, csak hogy megemlítsek belőle néhányat, ugye a Pre-Digested Fish Meal, ami az előemésztett fish meal, ami az egyik legdrágább tulajdonképpen a hallisztek közül, a másik az LT94, aminek nagyon magas fehérje tartalma van, és ennek az optimális keverékét tartalmazza ez a mix, mert most ki is bontok, meg is mutatom. Már beleszagolva is érezni azt a minőségi halliszt illatot, ami ezekre a halas jellegű dolgokra jellemzőek. A hallisztes etetőanyag keveréken kívül találunk még fél liter folyadékot, ami kimondottan ugye ehhez az etetőkeverékhez lett kifejlesztve. Pontosan annyi a folyadék mennyisége, amennyi az 1 kg etetőanyag bekeveréséhez elegendő. Ennek az ízesítése, amit említettem, az undercover, ami egy ilyen halas jellegű, titkosított, adalékkal ellátott folyadék. Az 1 kg szárazanyag és a fél liter folyadék pontosan úgy lett kifejlesztve, hogy egymást kiegészítve tökéletes állagot kapjunk a használatával. Be is mutatom ezt nektek gyorsan. 1 kg etetőanyagot ugye beleöntöttem, és ehhez az egész fél liter folyadékot hozzáadom. Maradéktalanul benne van a folyadék, és már keverem is. Szinte nagyon rövid idő alatt felveszi a folyadékot, és rendkívül jól kezelhető, használható anyagot fogunk kapni. Tulajdonképpen már ezzel azt is mondhatom, hogy kész is. Nézzétek meg! Jól gyúrható, de mégis a vízben könnyedén bont. Ennyi az egész bekeverése szinte, de a ma reggeli etetéshez én még ehhez az etetőkeverékhez repcét, 2 marék repcét és 2 marék kendermagot tettem. Ezt összekevertem szintén, és az így kapott etetőanyagot lőttem be a mai napon reggel az etetőcsúzlival, viszont a versenyen teljesen más stratégiát alkalmaztam, viszont ugyanezeket az anyagokat használtam, ennek a képeit nézzétek meg most. 2 különlegességről szeretnék nektek beszámolni. Az egyik
egy új etetőanyag, ami a Flumino Grandbait családot fogja bővíteni, amelynek a különlegessége az eddigitől, hogy ez rendkívül hallisztes, halas alapú metódmix, melyhez külön lesz majd folyadék, ami jelenleg ugye tesztelési fázisban van. A végleges név, végleges ízesítések ugye majd a piaci forgalomba kerülés után lesznek publikusak. Ebből kevertünk össze egy ilyen etetőanyag keveréket, ami első látásra úgy néz ki, mint egy ilyen híg lötyi. Ennek az a különlegessége, hogy spombbal fogjuk bejutatni, azt mindjárt meglátjátok, akik esetleg még nem tudják, hogy mi is az a spomb, hogy hogyan működik, mire való. Azzal fogjuk bejuttatni, és ez nem tartalmaz más, mint amit az előbb mondtam, ez az etetőanyagos hallisztes Flumino Grandbait, ami a jövő évi újdonság lesz, a hozzátartozó Flumino folyadék, és főzött magvakat vegyesen, ebben repce, kender, lemmag, ezeknek a vegyes keveréke van, és csemege kukorica van még benne tulajdonképpen, amit hozzáöntünk ehhez a keverékhez. Ezt úgy keverjük be, hogy ilyen híg állagú legyen, és ezzel szpombozunk. Most jelenleg ez mutatkozik a legeredményesebbnek, de nem feltétlenül biztos, hogy minden esetben ez a lágy keverék fog működni. Amennyiben nem okoz problémát, akkor gombóc formájában szárazabbra lehet keverni, és gombolcolni lehet be. De jelen pillanatban ismétlem, nekünk most a spomb hangja, amikor a spomb becsapódik, és ez a szottyos anyag kerül be, ez mutatkozik a leghatékonyabbnak, legaktívabbak, ami azt is bizonyítja, hogy jelen pillanatban 23-nál több 10 kg-nál nagyobb testű pontyot sikerült fognunk a verseny ideje alatt. Az eddigi rekord, amelyet egy csapat fogott 115 órás versenyen, az 22 darab nagy testű ponty volt. Mi már 23-nál járunk, és még nincs vége a versenynek. Bízom benne, hogy még így is fog horogra akadni néhány 10 fölötti, és ezzel még magasabbá tehetjük ezt a rekordot. Azok, akiknek szimpatikusabb az, hogy gombócot készítsenek ebből, megtehetik, csak több metódmixet kell hozzárakni a Flumino Grandbaitből, és akkor szárazabb lesz egy kicsit, és könnyedén lehet gombócokat gyúrni. Ezzel készen van a keverékünk. Egyetlen egy dolog hiányzik még belőle, a legfontosabb a boili. Mi ebbe főzött boilikat teszünk, 20-as és 14-es méretben. Ezeket belekeverem, és már is mehetünk spombozni. Szintén ezt is vegyesen, a kétféle ízesítés. Keverem. Ahogy keverem, láthatjátok, mennyire ragacsos ez az állag. Ennek az még a különlegessége, hogy ez úgy érkezik le a fenékre, hogy egy nagy felhőt képez. Ez sokszor abban az esetben, amikor víz közt tartózkodnak a halak, külön előnyt jelent. Majd erről is fogok nektek beszámolni, ez az igriges technika, amikor víz közt való horgászatnál hogyan lehet felhősíteni és víz közt etetni a halat. De ezt majd a későbbiekben. Kész a szerintünk nagyhalas csoda etetőkeverék. Gyertek, akkor nézzétek meg, hogyan szpombozzuk be. Akiknek esetleg nem áll rendelkezésükre ilyen spomb, ők gombócokat készíthetnek, annyi egy picit szárazabbra kell hagyni az anyagot, tehát ennél szárazabbra, de mégis még lágyabbra, és azzal a gombóccal tökéletesen lehet felhőt képezni. De kétség kívül a leghatékonyabb megoldás az a spomb. Még egy érdekes dolog, sokan azt gondolnák, hogy ugye ez nagy hanghatással jár, egy nagy becsobbanással, és ettől megijed a hal. Ahova mi horgászunk, 1,5 méteres víz van. Nem, hogy megijed a hal, hanem úgy tűnik, hogy minél többet spombolunk, annál jobban kapásra tudjuk ingerelni a halakat. Nem egyszer előfordul, hogy spombolás közben egy, akár 2 kapást is menet közben, a spombolás közben ki tudunk csikarni. Bízunk benne, hogy ez most is így lesz.
Most pedig hadd mutassam be nektek, hogy mit tartalmaz egy főzött változatú All-in Flumino Box F kódos változat. Az első és legszembetűnőbb különbség az oldódó változathoz képest, hogy a benne található pop-upok bár azonos ízesítésűek, de mint említettem, ezek főzöttek, nem fognak oldódni, és átmérőjük 10 mm. A másik különbség, hogy található benne két aroma, ami azonos ízesítésű, mint a pop-up, amelyeket egyformán tetszőlegesen kombinálva, vagy az egyiket, vagy a másikat leönthetjük, ezzel is még erősebbé téve a csalogató hatását. Ettől a ponttól számítva viszont teljes mértékben megegyezik az előző doboz tartalmával, ugye az 1 kg etetőanyag, amin az ízesítés címke a hozzá tartozó folyadéknak az ízesítését jelenti. Jelen esetben ugye ez egy liver, azaz májas aromásítású, májas jellegű folyadék. Ugye ezzel ugyanúgy kell bekeverni, hogy az előbb megmutattam, de inkább ezt az ízesítést ugye a meleg vizebbre, a felmelegedő vizekre ajánlom. Úgy gondolom, hogy ezzel minden fontosabb dolgot elmondtam az új F kódos termékcsaládról, de mielőtt áttérnénk az itt előttem található C2-es boilerra, nézzetek meg a versenyről néhány jelenetet. Gyere, kezeljen! Ez is egy fontos momentum, ugye a versenyen nincs az, hogy kinek a botja, ne nyúljon a másik hozzá. Aki legközelebb van a bothoz, az vág be neki, aztán természetesen oda lehet adni a bot gazdájának, és ő fog fárasztani. De mivel sajnos most én vagyok legközelebb a boilikhoz, ezért én rám vár a feladat, hogy nekem kell dobócsövezni. Úgyhogy neki is látok. Kétféle boilit vegyesen etetünk, egyformán dobjuk, attól függetlenül, hogy ugye húzza a hal, vagy eszi a hal, tudunk vele fogni, nem tudunk vele fogni, egyformán etetjük, mert egy pillanat időjárás változás, vagy egy szempillantás alatt változhat, és esetleg már a másik boilit húzza el. De addig, amíg ugye az egyik működik, akkor természetesen azt erőltetjük, ha amint belassul, akkor próbálkozunk a másikkal is, és amelyiket húzza, azt fogjuk feltenni, abból teszünk fel többet a hajszál előkére. Ez már a miénk. Gondolom sokan szeretnétek látni ezeket a halakat, de mint láthatjátok, a vízállás miatt rendkívül csúszós, veszélyes a szikla. Minél hamarabb inkább a pontyzsákba szeretnénk berakni. Ne felejtsük el azt is, hogy versenyen vagyunk, rövidesen fognak jönni a mérlegelők, és akkor meg fogjuk nektek mutatni minden halat. Ahogy megígértem, most térjünk el a C2-es boilerra, aminél szeretném kihangsúlyozni, hogy a Competition széria, vagyis a verseny széria 2-es tagja. Ennek az aromásítása polipés tintahal és áfonya keveréke, amely egy halas jellegű boilerra épül, és ennek a szériának inkább az éjszakai órákban volt nagyobb jelentősége, mert még nappal ugye a Flumino termékcsaládban található pop-upokkal ellavírozgattunk és tartottuk a helyezésünket, úgy az éjszakai órákban el tudtunk rugaszkodni a többiektől a boilernak köszönhetően. És szeretnék már most rögtön megosztani veletek egy apró kis trükköt, aminek én úgy gondolom, hogy köszönhetjük ezt az eredményt. Ezt a C2-es boilit éjszaka az etetés közepébe jutottuk be ugye a hajszálőkén, de mielőtt felhelyeztem volna a hajszálőkére, előtte egy olyan fél óra, 1 órán keresztül beáztattam a vízbe, ahogyan itt is tettem, és nézzétek meg, hogy egy ilyen lágy, én úgy hívom, ilyen szottyos réteg van körülötte, ami már ugye megoldódott, és ezt a halak különösen imádták. Ha ebben az állapotban helyeztem fel, akkor sokkal kevesebb időt kellett várni 2 kapás között. Mint láthatjátok, konkrét példája annak, amiről az előbb beszéltem, szpombolás közben kapás. Láthatjátok, Andi spombol, én közben fárasztok. Tehát hihetetlen, hogy a másfeles vízben ugye nem zavarja a halakat, sőt, inkább még ez csalogató hatást érünk el vele. Töltsd meg, Gyurka, és utána jössz nekem megmeríteni?
Siess! Ott van. De ott van, figyelj, de most ejti. Most húzza. Competition szériáról még annyit szeretnék elmondani, hogy jelen pillanatban ebben a szériában 2 termék található, a C1 és a C2. Nagyon fontos az, hogy ebbe csak azok a termékek kerülhetnek be, amelyek már versenykörülmények között is rendkívüli módon bizonyítottak. A C1-es Boily bemutatkozása szerintem a világ egyik legrangosabb pontfogó eseményén, a 2012-ben megrendezett World Cup Classicon volt. Ezt a versenyt az SBS PVTV Románia csapata nyerte meg. Úgy gondolom, sem csaligyártóként, sem pedig teszthorgászként nem kívánhatok jobb eredményt ennek a terméknek. Visszatérve a C2-es szériára, ez az őszi maconkai Európa kupán bizonyította, hogy méltó helye van a Competition szériában. És még egy utolsó dolgot szeretnék nektek elárulni, ez a széria nem 2 tagból fog állni, már ezen a versenyen is teszteltük a C3-ast. De nem mozdulja. 1366-os. Ugye éjszakai képekkel zártuk a versenyről szóló beszámolónkat, közben itt is ránk sötétedett, itt helyi idő szerint már 4:30 elmúlt, be kell fejeznünk a horgászatot. A mai napon elkerültek a nagytestű halak, de a sok szép koi bearanyozta a napomat. Találkozunk legközelebb is a vízparton, és még egy képsorral adósodok maradtam. Nézzétek meg az eredményhirdetést. Sziasztok!